Tíz felé nem futhatok. Tíz halált nem hallhatok. Hát kivárom azt az egyet, amelyetől leroskadok. Országlásom a télben, hópehely királyság csak száz felé indulásom. Egyetlen Nem indult el velem hajó, tengeren túrra, új hazákba. Elindulok hát hajó nélkül, tavaszba, télbe, őszbe, nyárba. Zöld utak és mély föld utak, csapzott faluk, kökényes dombhát, búvóhelyeim téleztek, míg bűneimet összeírják búvóhelyei messze Pestől, mint régi erdő régieknek, mert futnia kell ma is annak, ki a szemébe lángot ültet, s hangosan dong, dünnyög vagy átkoz, öklén a kékeret mutatja, s nem cicázgat, cicuska fajjal, ha torkát jajszó folytogatja. Had múljanak, hidak és tornyok, fekete bárok asztalai, arcom helyére, tölgy hull, ha puskát fogna rám valaki. Láthatatlan leszek, de látó, bogáncsos, tüskés életű, betyár a magam sorsa ellen, és nagy kedvemben is keserű. házakat emelt körém a sötétség, és a házokban nem lakik senki. Fákat ültett körém a képzelődés, és a fáknak nem támaszkodik senki. Gyerekkoromból egy fekete kutya szaglázgat erre, habos a szája szélre, fölnéz az égre, üres az ég, mint egy kinyalt kutyatányér. Nevetnem kell ezen a buta magányon, mint egy kitalált állatfajon. Nem ezért születtem én a világra, nevetnem kell hát magamon. Egyetlen titkom van csak. Szeretek élni. És nem takargathatom tovább, mert elmúlik az élet. A képzelt fák közé tévedjen be a nap éles fejszével és sikoltó körfűrésszel. Szükségem van az ifjúságra, mint útlevélre az utazónak. Szükségem van a kezetekre, hogy minden magányt leromboljak a szátokra, hogy a megromlott igazságokat porba köpjem, elvész a föld, ha nem élhetek boldogítóan és vakmerően. Utak röppennek el szemem előtt, mint él fénycsóvá bogárkák, el kell indulni minden útra. Az embert minden úton várják. Nincs halálos érv a maradásra, csak a találkozásra és a kalandra. Jegenyék, zöld, zöld útjaim záporozzatok tavaszt a magasba. Kerek a hold nem alszom éjjel. Nagy no, lapulevél talpakon, Zámolyra szököm haza. Bogár vitorlázik el a fejem fölött, s kutya ugat. A vájunk teli van megöregedett vízzel, teli van árnyékommal, s az istáló, mint egy kirámolt mauzóleum, tárva nyitva. Kinéz itt körül éjszakánként, és lefekvés előtt Kihajtja rá a kútra a deszkajtót. Apám nehéz dunyhák alatt sorvad a házban, anyám a temetőben, fejénél ott az erdő. Életem, minden csöndje ott van. Nagy Zajtalan ponyvákat teregetek a holdfényben szét. Hát, ha a halála is csak tévedés volt, és visszajön még az augusztusi fekete babot kicsépelni. De csak a lút kiált föl álmában gyászos hangon, de csak egy síralomházi denevér sodorja le a kútról az üres bádokkannát. Anyám szavai. Köszönjük neked, fiam, hogy hazajöttél, mert mi már olyan öregek vagyunk, mint fönt a padláson. Az a fali óra, és a mutatónk már nagyon a temető felé mutat. Szépszerén azt se tudjuk, csütörtök van, egy kedde, amikor jössz, az a mi vasárnapunk. Apád még csak-csak ide fut, oda fut, de nekem már a kisajtóig is ménkű, hosszú az út. Hányszor megemlegetem azt a körtefát, amit a konyhajtó elől fordított ki a bomba. Meg tudnék benne kapaszkodni, mint most a te karodba. Talán, ha bottal járnék, na még csak az hiányzik. Fogom inkább a söprűt, azzal botozgatok el a ház végéig, a kapuszáig, mint hogyha dolgom volna. Csak várni ne kéne soha. Várni levélre, híradásra. Ha kisiklik egy vonat, nem alszom éjeleket. A múltkor is, amikor Amerikába mentél, a szemem belülről kisebesedett. Eljutsz-e? visszajutsz -e? ülsz -e még ide mellém? Mert nekem minden távolság, tenger és tüskebokor, és minden repülő lezuhan, amelyen te utazol. Mondom is a doktornak, doktor úr, hogy lehet, hogy én már a fölröppenő madártól is megijedek, és annyi havat álmodok össze-vissza, hókazlat, hóhegyet, és mindegyik mögül a fiamat hallom, igen, a köhögésedet. De fekete puskacsövek és messze látók figyelik lépteimet. Talán ha én is kelek, forgok a világban, amerre te. Nem féltelek a kilengő magas házaktól, a krokodilusos tavaktól se, a mosolygó, késes emberektől, akik bankot rabolnak, vagy csak játszanak. Állarc van rajtuk, mint a szüreti bálos ördögökön, s bohócos nagy kalap. De ki szegény akkor is fél, amikor nevethetne, amikor örül. Ki van az én szívem is verve, hét vassal, körös körül. Anyámnak fáj a feje, nem hiszik feketét. Anyámnak fáj a feje, nem szed be porokat. Szótlanabb sápadsággal meg tehenét, szótlanok sápadsággal söpröget mosókat. Anyámra durván szólnak, jött ment idegenek, anyám az ijegységtől dadog és bereked, sötét kendőjét vonván, magányát húzná össze, ne bántsa többé senki, félelmét ne tetőzze. Anyám, utakon lépd el, s nem jut el sehova. Szegénység csillagától sebes a homloka. Vállára még az orgona virág is úgy szakad, mintha csak teher lenne, jó szagú kárhozott. Nyár van, égen és földön zene szól, muzsika. Anyám, csönd sivatagján el kell pusztulnia. Gépe, Gyártmányok zengnek, csodáktól szélütötten, de egy se futna hozzá. Segítek! Azért jöttem. Anyámnak fáj a feje. Anyámnak fáj a semmi. Anyám fekete rózsa. Nem tud kiszínesedni. Egy éjjel földre roskod, megtört lesz majd kicsi, bejön egy madár érte, s csőrében elviszi. menjünk haza. Testvéremnek Csóri Juliannának. Menjünk haza. Mi maradt ott nekünk? Az üres ház fölött, az üres ég. Fönt a padláson öreg csizmák, és a kamrában a vasfazék. Szekérkerekek, küllős árnya, Beleveszve hódító gazba, nyugszik velük már minden sürgés, lábak, villámok riadalma. Ha nyár volna, a körtefákra visszajárnának most a méhek, jó cébeli iparosok, és elhitetnék, hogy újra élet költözik föl a magasba, föl a lomvilágba, hol kis rigók járnának sátras iskolába, és onnan lesnének ludat, csikót, onnan a fejsze tükrös fokát. De Ábránd ez is, mert hogy tél van, hideg foágak zörmölődnek, s nyű didereg a dióhéjban. Halod? Itt-ott kút kávakoccan, faorog, vödör vájú, korsó, mintha egy pókos múzeumban recsenne meg az örök padló. Régen ilyenkor lovasszánok siklottak egynapos napos hóban, kipirulva mi szálltunk rajtuk a harangokkal egy magasban. Fiúk és lányok pántlikásan, beleveszve egymás hajába, mint akiket a szekerező illés hívott meg tüzes bálba. Ó, Mennyi, mennyi lakodalmi csontot nyelt el a föld azóta. Hallok valami éneket is. De dadog már csak az a nóta. Dont emleget, és messzeséget, halálszánkókat lovak húznak. Az egyiken ott állunk mi is, látom lelkét a sóhajunknak háborúk hazák múlásában, árva lécek parazsa izzik, ez a parázs lett kerítésünk, ez vár csak haza, most már mindig menjünk. Induljunk, zárkóz mellém. Testvér nélküli ez az élet, legalább mi feszüljünk szembe homlokunkkal az ónos szélnek. Belépett most a régi házba, és megcsap a földsárgított szobaföld tonnás illata. Lehetne ez a kárhozatomé is. Lehetne fakó börtönöké, melyek lomha sarokvasakon itt nyitottak, csukottak, folyton körülöttem. A kulcsra zárt diófa szekrényből most mégis annyi madarat hallok énekelni, amennyi egy erdőben sincsen. Rigó, ökörszem, gébics! Kicsolta ide vissza őket? Ide, hová lankasztó nyaraimon a mezitlábas tenger is eljárt, s a nagy húzatban mézes pántikákon halott legyek röpültek. És né, Csak a magára maradt megyfa asztal, örökös helyén ott áll. Kemény lapjában olyan ma is a gyűrűs fabog, mint amikor udvara van a teleholdnak. Talán, ha még egyszer odaülhetnék mellé, és eleven késnyelek koppanna rajta, kinőne újra otthoni hajam, jobb oldalamon szívem, és megindulna a fali is, ahogy a tavasz indul, sárgarész sétálóján, legapróbb napommal. Itt megint a patkós földben, körül a hó, és nem látok embert napok óta. Csak varjúk ólálkodnak faházam körül, és az éjszakánként halucináló róka. Amire vágytam, a tél most megadja. Magam lehetek végre, és bámulhatom hosszan az erdőt, a hegyet, a semmi csontozatát, vagy megrepet körmöm vízfényét fönt az ónos égen. Nagy fehér csontok úsznak a Dunán is, nézhetem őket, akár ha mozgó képen. És ó, régiek, rég voltak, eleim. Váratlanul tisajdultok meg bennem a hótól roskadó diófa alatt, mintha vadhattyú csordát hajszolna felétek egy farkas. Hordja rátok a szél, hordja a havat, a kútba is, az ablakba is hordja, az utakra is, szemetek elé. A favágítón kísértett lepelben fát vág a vihar. Gyors fejszéje csattog, és fehér forgács röpköd ég felé és a kémény. A kazlak sziszegnek, az istálóban ló nyerít fel nyersen, ráspolyos hangja belétek hasít, rátok szakad, hogy se újság, se Isten nem juthat át a havon tavaszig. De én átjutok, át, át az időn is, a világos kék gerendák alatt a kapcagőzben ott leszek, arany kukoricát és csöves szegénységet morzsolgatok majd veletek. A vendégetek? Vagy a fiatok leszek? Vagy csupán a jövő szökevénye? Szabad lidérc, ki bort kért borotokból, és a szátokról más világot les el? Sültalmátok az édeninél jobb volt, ízén az ember holtig kitelel. Szakadhat nagy hó, tonnás égi férc, beállítok hozzátok éjszakáig, faparazsatok fénye a hóra kivilágít. neked írom ezt a suhanó verset, siess, ha tudsz. Ne várd meg a holnapi estét. Hetedik napja bámulom már ezt a homokdombot ebből a kopár kis szállodából. Óriás varjú eszi benne a havat, topok, cikákol, aztán elrepül ferdén éjszak felé, mintha fekete húscsomó szakadna ki belőlem szárnyra kapva, és nem akarok már az órára nézni egyedül, a kenyérre a késre, a test hirtelen támad sötét krátereire. Valami elfolythatatlan földi susogás készül a számmal újra megszólalni, és nem akarok már többé egyedül reménykedni magamban. Siess, a tudsz. Hideg szél fújt az ország szélén, fázik a kezem nélküled, mint az ört álló katonáké lidérces szenvedéllyel vonult át fölöttem a nyár éjféli zápor. Elégiákkal megrakott vonatok csattognak úgy, hogy a tonnás mennydörgések gördültek tova. Kiáltam a füllet teraszra bőrigázni, és olyan volt ez a fél félvad állom, álom, mint a szerelem veled. Testem egész hosszában éreztem a testedet az égből lezuhogni. Milyen jó volt küzdeni, érted? Düvel, haraggal, szánalommal. Betegen is menni a hegyre, Isten elé a képmásoddal. Nézd, Uram, ő az, akit szeretek. Csupa fekete láng, ha mellén fekszik. Ruháik kint a dombtetőn lengenek, lobognak minden estén. Vele jártam be fél világodat, és ha elfáradtunk, csak nevettünk. Azért indultam el, hogy ő is hazaérjen, és ragyoghasson a kósza nap felettünk. Nem kérdeztem soha, hogy visszaút van-e. Az volt a jövőnk, amit tegnap megszerettünk. leülök a szobádban, megnézem mind a négy falat, a menyezetet, a fehér ablakdeszkákat, épp egy szivárvány darabka hever rajta, vagy talán a régi hajcsatod. És találgatom, vajon most merre járhatsz? Keleten, délen, a kínai nagyfal behemót romjai közt, az idők mélyén. Fületbe litajpó sárga darazs az önök, vagy a mongol puszták zöld szita kötője. Kinézek ablakodon, kertünkbe, most gurul be egy tonnányi nyár a nagy kevéről. Alig várom már, hogy haza hazaérj. Hajnal van, arcodra ébredek megint. Egy hegy árnyéka sétál át kéken rajta. Azt akarom, maradjon minden így derengésben, ahogy az ég akarja. Te vagy most az egyetlen élő, aki a hangtalan éjszakák és a komor fasorok helyett hozzám beszélsz. A favágók már rég otthagyták az erdőt, a vadak nyomát, és egyedül csak te sucsorogsz nekem az írgalom völgyeiből, hogy taszítsam el közelemből a halált, pofozzam föl, mint egy arcátlan utca gyereket, és csak is a te kezed árnyékát figyeljem, amelyben ott van az örök kosár, tele almával és alkonyati fényjel. Most csak te vagy az egyetlen élő, aki a földult éjszakák és a sűrű fasorok helyett is beszélhetsz hozzám. Ne húzodj félre! A favágok már rég hazamentek az erdőkből. Egyedül már csak te susoroghatsz nekem az irgalom bozótosából, hogy taszigáljam el közelemből a halált, pofozzam föl, mint egy arcátlan utca gyereket. Hadd örjöngjön végre ő is, tépje le magáról fekete ingét, és szórja magas barongyait. Bevallom, Tetszene nekem, ahogy ti ketten ámulnátok, de én minden mosolyom elrejteném. Ha még a lépcső lefelé, vissza a fordulónál. Ne áruld el, hogy visszajössz, s ha szólnék, visszaszólnál. Piros homály csapkod utánad, mint ördögpille piros szárnya. Bújj el mögé, hogy így lehess szemeim részeg látomása, ha még a lépcsőn lefelé, ne tudjam soha, hova készülsz. Milyen utcákba jársz. Milyen tükrök csöndjébe szédülsz. Lábad alatt muzsika ébred. Ne tudjam soha, kinek szánod sejtelmes sürgésed és kényes, énekes madár topogásod. Futottam én valaha tőled, büntettelek nyíltan, titokban, add vissza most a büntetést, míg van öröm a fájdalomban. Ha még a lépcsőn lefelé, eszembe jut egy búcsúzásod. Lépdelsz, és mögötted fal zuhan, Piros homály, szerelem átok. Ha nem volnál, hát talán már én se volnék, és nem kerülgetné szemem álomtalanul a földet helyetted is. Legfőjebb komor sziklákat nézegetnék csak elképedve egy hegytövében, mintha Isten kihullott zápfogát bámulgatnám. De te csak némán mosolyognál, mint hogyha azt üzennéd, elegendők neked a kis csodák is. Rigó, egy szalma szállal a torony tetején, egy vágtató ló, a suhanó folyóban, sörénye szál, csapunk, akár a csábító angyaloké, akik után rohan a nap is, rohan, rohan, és zene lesz minden zajból, Zene! Zene! A szíved körül. Aranyvasárnap. Mit vegyek neked? Nyitva az ég, nyitva a boltok. Egy kis életet kellene még, ha lehetne. Tűlevél szagút, hiszen karácsony közelít. És néhány napos napot az esztendőből, és engesztelhetetlen nagy téli esőt, amely veled együtt a földbe mosna. Amíg te éltél, és a gesztenyalombokat itt bókoltattad a fejem fölött, nem is volt halál. És ó, az a szörnyű helycsere, mit tett velem te sehol, a halál pedig a zöld befőttes üvegek domborulatán is körbesétál. Előmászik a könyveimből, mint kenyeres ruhából éhes hangja. Jön a sötétség vele, a dű, a szégyen, jön a tolongó semmi a lépcsőházból, hálóinget helyett a szemfedőd. Úristen, most tudom csak, mindenki őrült, akit a halál megérint, és szájába kihűlt hajszálat kever te is csak beszéltetsz engem végig a mártírok útján magamban. Csöpök fejemre a háztetőkről a lugos hólé. Csöpre csöp, mint az elítéltre. nem vagy itthon, én se vagyok itthon, csak azt nem tudom, hol vagyok ilyenkor, vonatra várok, vagy talán az őszre egy hegy lábánál hűvös alkonyatkor. Valami csattok, madárszány, vagy függöny, egy portörlő rongy, vagy egy ég darab. Így vagy jelen, ha messze vagy is tőlem, hallomásként, hogy mindig várjalak. Menekült voltál, és lettél menedékem. Elcserélt fejek, és elcserélt hazák örököse, ki virradatot és estét sokat kapott a sorstól, s viszi hozzá utána mindenhová, mintha tiszta ágy nem ütt, vagy újszülött reményt hozna. Ha nem volnál, már én se volnék, és nem kerülné meg szemem a földet helyetted is. Talán egy sziklát nézne, vagy egy földön vergődő megszakadt lovat. De jó, hogy gyakran hátrafordulsz, és mindent látsz újra, amit még én se láthatok. Szomszédunkban épp egy óriási gödröt ásnak, hogy a föld ütőereit mások is megláthassák. Nekem nem kellenek többé már nagy csodák. Elég, ha te valamit megcsodálsz. Viszed karodon a nemrég született csöppecske megváltónkat, hogy egyetlen árnyék se takarhassa el. Végül a halál lesz majd nagy közös szerelmünk. Te rám hagyod élő világodat, én pedig az enyémet adom. engem tavasz a kísértésbe. Ne vígj engem tavasz a halálba. Tám várnak még rám szárítkozó budai hegyek, és bakancsnyomokban összegyűlő fények. Sokat jártam valaha környékükön. Beteg tüdővel a János hegy körül. Vártak rám hosszú esők, Hosszú és derűs délutánok, amikor már Isten is csak a darazsak lakodalmi menetét leste. Nem emlékszem már tisztán, ki voltam akkor. Szerelmes barbár férfi. Aki egy márványból faragott nőszobrot cipel magával, hogy a hegytetőn fölállítsa, vagy ha borzongani kezdene két kezek között, egy elmohásodott cementkútba beleejtse. De lehet, hogy más voltam. Valaki más. Titkos megfigyelések unott üldözöttje aki a zsákkal letakart fejűek elől menekül ki a zöldbe, ahol a régi majálisok kereplői a föld alul is mindig megnyugtatták. Múlik a múlt, akár az élet, pedig élni örökké illene. Látok egy fakunyhót, én is a világ szélén, olyan egyszerű, mint a falevél, ha rásüt a tavaszi nap, elég lenne nekem templomnak, szálladának. Ne vigy engem tavasz a kísértésbe. Ne vigy engem tavasz a halálba. Tám várnak még rám szárítkozó budai hegyek, és bakhancs nyomokban összegyűlő fények. Hiába volt. Hiába volt annyi ütközet, annyi lárma, maradt minden a régiben, mint a megváltók arcvonása. Húsvét siet a hegy mögül, virágzó fák követik sorban, utánuk semmi, csak egy fejsze zuhan a zsenge ihorosba. Úgy látom, Isten leszokott már a teremtésről, és unja is már a mindenséget. Kezében nikkel kiskanál, mintha kávéját kavargatná. Sajnálom, uram, mondanám neki, csak attól félek, észre se veszi. Megmelegszem kicsit ebben a versben. Ha már a szemetekben is tél van, ó, fúvás, és a fölburagatott asztalokon is jégcsap. Jöttök, mentek, siettek, a forgóajtók szűk rekeszében ott esetlenkedik közöttetek a halál, de ti már őt se veszitek észre. Mint akik eladták szembogarukat valamelyik balkáni piacon. Volt idő, amikor még fázni is tudtunk együtt. Mind a húsz körmünk kint éjszakázott a hortobágyi hóban, forgott a fölvevőgép, sötét berliner kendők lobogtak a tanyák köz zúzmarában, és háttal az éjszakának zúzos tarkónkat tudtuk, mögöttünk ott a végtelenség. Volt nincs világ, a szívek azóta reumásak. A bőr alatt mélyen sérült szavak és sérült forradalmak hevernek temetetlenül, és már csak a kutyák zabálhatják fel őket. Ha ennyi volt az élet, jó, hát belenyugszom. De ha több, ha még ezer ablakvillámlás fényébe kellett volna odaállnunk egy országért, magunkért, és mi fakéreg arccal csak úgy arrébb kullogtunk. Kiráz meg minket ezért. És kicsoda szakítja szét a mellünkön a színváltó bécsi inget. Ülök, didergek, Próbálok átmelegedni a versben, hiába. Sok kicsi űrt hordok magamban, mintha várakozó sebek volnának bennem. Várakozó és gyógyíthatatlan sebek. törtet a jövő árkokon, bokrokon át, nagy halak, hibátlan csontváza között, még a városokat is megremegteti. Ilyenkor jó behúzódni a házba, s levenni egy-egy álmot a könyvespolcról, mintha a Bibliát emelnéd le. Jézus, még kisgyermek, most tanul járni a vizek fölött, billeg, imbolyog, megtámasztja egy-egy napsugár, nevet, ahogy érdemes nevetni. A halászok észre se veszik, hogy valami elkezdődött. Komorak, mint a hegyek. A lúdbőrös vidékek szívdobogása egyre vadabb. Törtetni kezd a jövő árkokon, bokrokon át. Néha meggondolja magát, a tél és havazni kezd. Sűrűn kétségbe esve havazik, mintha attól félne, hogy nem éri meg a holnapot. Legjobb ilyenkor kikapcsolni telefont, ajtócsengőt, bort forralni a kájhán, és úgy nézni vissza elmúlt életemre is, mintha nem történt volna meg. Mint ha nem nézett volna rám ágyú se, parázna szem se. Elrongyolódott készfejek nem nyúltak volna kezemért, és minden, ami politika volt, szerelem, harangzúgás, óceáni távlatban újra várna. Legjobb ilyenkor elképzelni, hogy sírhatok még elveszett fejem után. Ágyak, féltestek, és borzas vánkosok fölé szélhajt be orgonákat, és az utolsó földi ítélkezésen ott állhatok majd jó társak oldalán, könnyűinkben, könnyű kabádban túl füstön, kocsmákon, temetőkön, egy fenkölten züllő ország szemével, farkas szemet nézve, fejemben hó emléke, hó Hó, mintha egy katedrális vakolata hullna csöndben. Hát találok már minden ragyogásnak minden mosolynak, minden búnak belül, legbelül. Csupa múlt vagyok, nagy útjaim is hátrafelé futnak. Surrognak rajtuk kóbor kerekek, lánctalpak, súlyos szalmabálák. Menekül előlük minden tündér, akik még látták életem ifjúságát. Kit dúdol? Lorka, Jeszenyén, Adi. A nagyhalottak mindig megnyugtatnak. Jobban szeretem őket hallani, mint Isten zarándokait a Mózes hegyen, akik csak önmagukért imádkoznak, és azt lesik félve, föl -e még a nap? Hát találok már minden ragyogásnak, minden mosolynak, minden bűnnek, legbelül csupa múlt vagyok. A sértődékeny evangélisták lehettek ilyen elvadultak, akik már a holdnak is megüzenték, fényeskedhetsz barátunk, de már csak nélkülünk. Honnan sodródhat felém ez a sebzett fölény? Honnan, és miért? Talán mert szemem láttára öltek embert, és lőttek fejbe megsérült lovakat. És fülem hallatára esküdött meg jó néhány lángész, hogy az esőcsepp is háborog, mint a tenger. Ettől lettem hát ilyen sorsos ember, átlátszó, mint egy ablak, átlátszó, mint egy apáca. És ettől kongattam meg hangosan még a tulipánokat is, Tanuljatok meg végre föltámadni, hisz a világ minden gótikus tornya a tiétek. Nektek azonban csak egy illatos szivar kellett, egy még illatosabb háború, hogy ne fakuljon meg ez az élet. Láttam a lezuhant harangot. Ott feküdt a romkert oldalában, olyan volt, mint egy elefánt nyakáról levágott kolomp. Se kötél, se lánc nem volt a közelében, még egy omladozó maradék torony sem, amely körül galambok és fehér főkötös apácák röbdöstek volna. Kihúzta oda végső helyére, és kihagyta ott. Minden éjszaka nagyobbra nő benne a csönd, nagyobbra nő benne a szégyen, és jönnek a kutyák, és levizelik maradék lelkét. Bűzlik a réz, a vas, de nem háborodik fel senki. Csak a katedrálisok jajgatnak messziről, mint a magukra maradt pusztai próféták, akiket csak a hold lát. Ami maradt az már az örök élet. Hanvazó szerdák, nagy csütörtökök. Nem várok többé új föltámadásra, sodródó égre, amely mennydörög. Ablakaim boldog kertekre nyílnak. Hegyes karókra fut a babvirág, kígyózik csusszan, mint a rejtelmes szép sétára hívna, vagy a túlvilág bozótosába. Nem. Még nem megyek. Dacolok még kicsit az elmúlással, ahogy az életemmel is dacolni szoktam. Néha jajszóval, néha fákjalánggal. Sok kell. Még nevetni is megtanulok a kedvetekért. Mászni, cseresznye fára vízzel járni, vagy holdfényben kötelen billegdélni bele az éjszakákba. Hát, ha így végre megszerettek. És nevemért még hazát is vehettek magatoknak. Szegény szegények, akiket csupán a hajnalok rigói vigasztalnak. Élek. Könnyülök. Lassan fény leszek. Boldog kertekre bízom rá magam babvirágra, májvára, ne felejtsre, ők tudják jobban, merre visz utam. Vagy kiknek bocsáthatnék én meg. És ki az, aki megbocsáthatna nekem, harangok zúgnak bennem össze-vissza, és robog felém az ősz ördögszekereken. Üssetek meg, hogy magamhoz térhessek, öntsetek le, hogy látni kezdjek újra! félig vagyok már úgyis csak e földön, űrbelebe kabátom egyik ujja. Nem voltam pap, és nem lettem proféta sem, csak egy ember, aki még beszélni tudott a kövekkel, és a tűzvészekkel is, amikor már a szónak sem volt szíve, a levegő is bűnnel volt tele, és a kényes hold a föld alá futott. Egyre gyakrabban játszogat el velem a halál. Mellemre sziklákat ejt, és néha egy marék földet. Szívem ilyenkor félreüt, és sokáig csönd lesz körülötte. Mi más tehetnék sut az avaromba mint hogy fölnézek gyorsan, föl az égbe, ahol évekig voltam csellengő gyerek. És onnan láttam égni sárga kazlainkat a szérünk. És a jászólhoz odaláncolt vértanú lovakat az istálóban, akik Giordano Bruno testvérei voltak. Tűz. Tűz sose játszottam azóta veled. Pedig te minden nap itt ugrálsz előttem a szemhatáron, Bagdadban, Jeruzsálemben rohangálsz le, lépcsőkön, eső csatornákon, a mennybe kergetett Krisztus nyomán. A fügefák is, az olajfák is rettegnek tőled, mint elbódorgott fiúk a földrengésben. Hamarosan este lesz. Ilyenkor arra gondolok haraggal, hogy én láttam a világot. De a világ engem csak fél szemével látott. Mire vársz itt a lépcsők alatt? arra, hogy valaki a halászbástya magasából alászáljon, és átnyújtson neked egy aranyórát. A fákról szatján piros levélpotyok köréd, Ilyenkor már az Istenek is cipőt húznak. Arra vársz, hogy valaki majd te melléd is odájt le egy pár csizmát? Nevetségesebb vagy, mint a hóra kiültetett csontváz. Ez egy romhalmaz ország. Ne feledd, itt nincsenek csodák. Se jövőmenő, menő, kísértetek. Itt csak az van, ami a háborúkból megmarad, vagy a falánk tűzvészek szájából kiesik. Csak az, amit a halállal pörösködve magadnak visszaszerzel. Lábfejed oda tapad a betonhoz, mint óriás csontpók. Lép arré, pajtás, hogy recsenjen egyet az idő. Mozduljon meg a várhegy, a cifra templom, s a torony tüskéjén fönnakadt öröklét is. Én most itt hagylak. Itt. Itt. Eleven szobrot. A lépcsők alján, és már csak a tél elmúltával jövök vissza. Boldogabb lennék, ha vándorcsigákat találnék ott a helyeden, vagy egy napot utánzó bicikli kereket. Elmúltam 60, 65, amúgy elmúltam 120 is. De egyetlen kő se lágyult meg eddig kedvemért, és a világ se lett kisebb, miként szerettem volna. Hogy mi jön ezután, nem tudom. A tüdőm a vesém, örömest fölrepülne még a felhők fölé, és a szemem is. Hanyagul elkószágatna madárnyomokat megőrző városokban, de bármerre fordulok, mindenütt csak heródes, őrült hajfürtjeit látom örvényleni a fejeken, és a festett vér helyett igazi vért a gondosan berendezett színpadon és harctereken. Tél van halott tél. Néha egy magányos hópehely érkezik ide meghódítani a várost. Ez az idő. Mindig az én időm. Fölhajtott kabátgallérral rohanok végig a Dunaparton, mint aki egy széltől kirobbanó hóförgetekben várja visszatérni Száműzött fiatal életét. Nem. Nem. Én semmit nem akartam. Csak azt, hogy a forgószél közepében én ülhessek, és magasabban járhassak, mint a templomtorony. A barna lovakat is elcseréltem volna ilyen szélért. Mert a madarak útjáról én láthattam volna minden napra forgót, azt a rengeteg sárga parazsat, amely csak egy mozgó tűzhánya öléből folyhatott ide. Az ajban kút csillogott és folyó, és fönt a felhőkben nagy sasok laktak. Én csak azt akartam, ha félek is tőlük, föltartott kezem körül, ők keringjenek, amikor megy le a nap. Láthattátok, hogy barbárnak születtem ferdevágású szemmel, ki senkinek, akit egy félnapi havazás is betemethet. Szívem sokáig úgy himbálózott a szélben, mint egy kötélen lógó ekevas. Kezdetben mutogathattátok nekem a hegyeket, a romokat, a fákat, a dökkutak messze szája szélét, az ötágú vasvella hegyére fölszúrt teliholdat, akkor én még csak az éjszakákra vágytam. És hallgattam, hogy valakik űzik egymást a sötétben, és feljel rohannak neki az ártatlan fáknak is. Azóta túl sok éjszaka csomósodott meg bennem, túl sok megkésett ünnep és vigasz de sértetlen órám és sértetlen hazám nem volt nekem. A költők verseket írtak az égre, a vaskapukra, a benzines hordókra. Én pedig ronda sepphelyes köveket hordtam egyenként halomba, hogy nekem is maradjon valamim, amire emlékezhetem. Félkézzel írt, mondják rólam, pedig én tudtam, hogy a szó is Isten. De a hegymozgatásban jobban hittem, mint a reményben és a jóslatokban. Nem voltam pap, és nem lettem próféta sem, csak egy ember, aki még beszélni tudott.